Nagyszerű érzés volt újra itt játszani, a csapatban visszatérni ide. Igazi kupameccset játszottunk, jó hangulatú volt, hála a szurkolóinknak, sokan elkísértek minket, ezt köszönjük. És az első fél időben nagyon jól játszottunk, szerintem uraltuk a mérkőzést, rúgtunk 3 szép gólt, talán még rúghattunk volna többet is, lehoztuk 0-ra, az ellenfélnek nem volt helyzete, nem volt lehetősége se. A második fél időben úgy jöttünk ki, hogy próbáljuk ezt tartani, kicsit belekényelmesedtünk, és abból kaptunk 2 olyan gólt, amit el lehetett volna kerülni. Hát ez benne van, de a végére rá tudtuk rúgni azt az egy megnyugtató gólt, és onnantól úgy érzem, hogy végig azt a 20 percet kivéve végig uraltuk a mérkőzést, és továbbítottunk soha. Szerettem volna nagyon, hogyha úgy így térek vissza, hogy góllal, úgy nagyon örülök neki, hogy sikerült. És ezt szeretném továbbvinni a bajnokságra. Próbáltam dolgozni minél többet már most, hogy a bajnokságra jó állapotban legyek. És át akarom menteni ezt is a bajnokságra, a gólokkal, a gólpasszokkal segíteni a csapatot, és ugyanígy nyerni a meccseket. Újra bajnoki meccs lesz, az, hogy most ki az ellenfél, az csak egy plusz motiváció, hogy a Soroksár ellen lehet az első bajnoki meccs újra itt, a Honvédban, úgyhogy nagyon várom, már az lesz az igazi tétmeccs, úgyhogy az lesz majd az, ahol 100%-ig koncentrálunk, nem szabad ilyen 20 perces kitérők legyenek, úgyhogy nagyon várom már, remélem, hogy ugyanígy meg tudjuk nyerni azt a mérkőzést is.